következő kérdés, amit feltettek nekünk, az Fehér Rózsától érkezik. Azt kérdezte, hogy érdekelne, hogy miért fogadtatok örökbe gyerekeket, Tünde? Milyen hatással volt ez rátok? Azt hiszem, hogy vissza kell most pörgetni több eseményt, mert nem egyszerre kerültek a testvéreim, húgom, öcsém a családunkba, hanem rendre jöttek a gyerekek a családba. Mi volt a te? Hogy láttad te? Miért kerültek? Ha már ennél a témánál tartunk, akkor gondolom, hogy egy kicsit bővebben kell ezt kibontsuk. Ha bár már Hanna esetéről Azt érintettük. mikor beszélgettünk már, akkor egyes más meg volt említve. Na most az ő esete azt kibontottuk, hogy tudtuk, hogy őt kell örökbe venni, és hogy a család minden egyes tagja egyhangúan döntötte el, és tudtuk konkrétan, hogy a Jóisten pont őt szánta nekünk, hogy őt kell hazahozzuk. Rengeteg tapasztalatunk volt, ami erre mutatott. Igen. Na most itt elkezdtünk építkezni 2008-ba, itt, ahol a menedékhely van most, ezt a házat építettük, és októberben költöztünk be, 2009. októberében ebbe a házba, és december 6-án kéréssel jöttek felénk a faluból, hogy kellene segíteni egy családnak. Van egy beteg anyuka, akivel kellene lelkileg foglalkozni. Elmentünk, apu is, én is. Talán, nem tudom, te voltál, nem voltál? Voltam. Hanna is volt, azt tudom. Ti a kocsiba maradtatok? Vagy hogy volt, bejöttetek? Első alkalommal nem voltunk benne, többször voltatok. Igen, többször mentünk vissza. Úgy emlékszem, hogy először kihagytunk a kocsiba, mert annyira nem tudtam, hogy milyen helyzet ez. Hát meg nem is tudtuk, hogy közelítsük meg így van, a családot. Nem tudtuk, hogy kihez megyünk igazából. Na most azt kell tudni, hogy ez egy 8 gyerekes család, ahol 3 gyerek volt még otthon, a többi gyerek már nagy volt, és el volt már menve otthonról, az anyuka nagy beteg volt, 3 hét leforgása alatt meghal az anyuka, és marad 3 gyerek. Na most a 2 kisebb gyereket kezdtük inkább úgy támogatni, hétvégeken elhozni. Gyerekotthonban voltak a gyerekek már, mielőtt az anyuka meghalt, és onnan kezdtük elhozni hétvégenként. Én hallani se akartam arról, hogy magunkhoz vegyük őket. Már kezdődtek a problémák Hannával, és a belső érzésem ezen a szinten az volt, hogy nagy veszteség volt Hannát örökbe venni. Tehát ez volt a tudatomban. A te tudatodban. Igen, a józan eszemben, hogy nem tudok vele bánni, nem olyan a kapcsolatunk, amilyen kell, sok bosszúság kezdett már lenni vele. Úgyhogy emiatt teljesen kizártam a fejemből azt a lehetőséget, hogy én még más gyerekeket magamhoz vegyek. Tehát hallani se akartam róla. Azután még került 5. Igen. És itt talán ki kell hangsúlyozzam, el kell mondjam azt, hogy nekem volt szükségem a gyerekekre, nem a gyerekeknek rám. Tehát a Jóisten látta, hogy ez másképp nem fog kijönni belőle, olyan csak nem kemény talaj az én szívem,
ami más munkával, vagy más megközelítésből nem fog összejönni. Tehát, hogy igazából nekem nagyon nagy szükségem volt ezekre a gyerekekre, tehát erre a tapasztalatra, amin keresztül mentünk aztán a gyerekekkel. Visszatérnék a temetés napjára, az anyukát temessük, és a kisebbik gyerek 7 éves, nem volt még 8 egészen. A temetésről megfordulva, tehát úgy elképzeltem magamban, minden áldozatot meghoztunk, hogy tisztességesen temessük el ezt az anyukát. Utána gondoltam, hogy ennyivel tartoztunk ennek a családnak az ismerettségért, és azért a 3 hétért, amit úgy együtt töltöttem én ezzel az anyukával. Elég nap mint nap együtt voltunk, ez alatt a 3 hét alatt nagyon közel kerültünk egymáshoz, és hogy ezzel tartoztam, de utána lezártuk ezt a kapcsolatot. Igen, ez volt az én fejemben. Amikor jöttünk le a temetőről, Béla elölment, és a kisebbik gyerek, a 7 éves Béla után szaladt, és megfogta Bélának a kezét. És én, amikor ezt megláttam, hát egy rettenetes rossz érzés fogott el. Gyomrom is megfordult, tehát, hogy nem, ezt nem. Tehát ez így megfogalmazódott bennem, hogy nem, ezt nem fogjuk hazavinni ezt a gyereket. Tehát, hogy biztos, hogy nem. Tehát ezt már biztos, hogy nem lépem meg. Tehát ebbe a helyzetbe akkor azt kell mondjuk, hogy azért váltotta ezt ki belőled, mert te a saját erődre gondolta is, hogy te ezt már biztos nem fogod megcsinálni. Én ezt eldöntöttem, megmértem. Az igazságérzetet. Az én mérlegemen, és azt mondtam, ami sok, az sok, ebből nekem elég volt. Mert már elegem van Hannából is. Csak tehát, akartam, hogy letisztázzuk, hogy az emberek értsék, hogy végül is, mikor van egy ilyen gondolat, akkor miért van így az. Így van. És akkor igen, visszavittük a gyereket a gyerekotthonba, hazajöttünk, és elkezdődött a mindennapi rendes életünk, igen ám, de beléptek az álmatlan éjszakák az életembe. És rettenetesen nagy lelkismeret furdalásom volt, nem volt békém, elszállt a békém egyből. És nem kaptam a helyem, és nem volt nyugtom, és csak tomboltam, semmi se volt jó. Harcoltam minél jobban, azt éreztem, hogy ezt a dolgot meg kellene lépni, vagyis a fejemet le kéne hajtani. Annál jobban jött fel bennem az ellenkezés és a lázadás. Meg gondolom, hogy már úgy is voltál, mintha te előre látnád, hogy Istenem, pont az lesz, mint ami történt az utóbbival. Nem volt benned egy ilyen? Igen, tehát, hogy nem akartam, mert már elegem volt a feszültségből, ami azelőtt már megtörtént. Már, igen. Tehát visszamenve oda, mert erre kíváncsiak, igen, feje tetejére állt a családunk az első adoptációval, te pszichológushoz kerültél, úgyhogy okom volt, tehát emberileg alapja volt annak, amit éreztem. És, hogy ne felejts szabad, manapság is ezt hangoztatják, hogy amit tudsz, hogy negatívan hat rád, azt el kell csípni, és kerülni kell messziről, mert ez a te feladatod. Igen, úgyhogy nem azokat hiába, az embereket el kell távolítani magadtól. Így van, nem hiába volt meg benned is ez, mert ez alapvetően ezt tanítják, úgymond. Így van. Na most, addig ment ez a dolog, hogy már mikor 4-5 álmatlan éjszaka után, tehát nagyon keveseket aludtam, és érzelmileg ki voltam nyirodva teljesen, akkor
eljutottam egy olyan pontra, amikor azt mondtam, hogy Istenem, a békére vágyok bármi áron. Tehát vissza szeretném azt a békét nyerni, ami valamikor megvolt veled. Hajlandó vagyok bármi áron visszaszerezni ezt a békét, még ha belekerül abba, hogy a gyerekeket magukhoz vegyük, akkor is. Tehát hogy már megtörtem annyira ebbe a szenvedésbe, úgymond, amit én csináltam saját magamnak az ellenkezésekkel, persze. És most azt mondtam, hogy Istenem, ahogy te látod jónak, az legyen, amit te látsz jónak, én fejet hajtok előtte, de nélküled nem megyek bele ebbe. Tehát ha te jössz velem, akkor ha te adsz erőt ehhez, ha te megsegítesz, akkor vállalom. De ez már sokkal világosabban, tudatosabban vállaltam, mint Hannát. De Hannánál még az volt a hozzáállásom, hogy igen, 2 gyermeket felneveltem, tudom, hogy kell, menni fog, 1 gyermek még elfér a házba, mi lehet olyan nagy katasztrófa még 1 gyermeket felvállalni. Okay? Tehát, hogy ez az emberi magabízás, tudom, mindent tudok, rendben van. Én elintézem saját erőből, semmi gond. Tehát, hogy vállalom. Igaz, hogy egy konkrét biblia szöveg alapján vállaltam Hannát, de még nem volt meg bennem az az alázat, hogy Istenem, nem mértem fel, hogy mivel jár ez, tehát, hogy ezt az Isten segítsége nélkül nem lehet. Tehát a Biblia szöveg az volt, hogy ha egy gyermeket fogadsz be az én nevembe, akkor engem fogadsz be. Jó, de látod, hogy ez volt annak a csodálatos útnak a kezdete. Így van. És a Jóisten annak ellenére, hogy ilyen tehetetlenek vagyunk és tudatlanok, ő mégis hajlandó dolgozni velünk, és egy gyönyörű végeredmény lesz, aminek megvolt az is, tehát kellett az a kezdet, amikor nem tudod, és nem tudod, hogy fog menni az egész végig, de hogy a Jóisten nem számít, ha látja benned azt a kicsi hajlandóságot, ő azzal már tud dolgozni. Akkor nem mértem fel, hogy mit jelent az, hogyha egy gyermeket befogadsz az én nevembe, engem fogadsz be. Hogy mit is jelent hogy az mit a jelent szöveg? ez igazából? Mit is mondott Azt Jézus? képzeltem, hogy hát igen, én örökbe veszek egy gyereket, akkor a Jóisten azt hát ilyen cselekedeti szinten mértem fel, hogy az... Felírja a könyvbe, hogy Tünde, a jót csinált. hogy nem egészen ennyi, hanem az, hogy a Jóisten beköltözik a családunkba. Tehát, hogy nekem ez jött le ebből tehát, a szövegből. Tehát, hogy te adsz valamit az Istennek, hogy ő is csinálja meg az Persze, részét. ez az ilyen adok, hogy kapjak kapcsolat, amiről az előbb beszéltünk, ami a házasságon belül is folyik. Én adok, és akkor kapok. Na most... Én csinálok valamit, hogy én is kapjak így valamit. Van. Na most, igen, a Jóisten igazából bejött az életembe, az enyémbe, Szószoros csak nem úgy, ahogy én képzeltem. Tehát abszolút nem úgy, ahogy én képzeltem, hanem, ha mondhatom azt, hogy rengeteg próbával, akkor én ezt mondanám itt ki, nyíltan, egyenesen, hogy olyan helyzeteket hozott az életembe, ahol igenis lágyult a szívem, vagyis megtört a keménység, tehát úgy
porlott le belőle. És a Jóisten bekötözte, Így ahol van, szükség így volt van. a kötözésre. Na, most pont ezért, hogy itt már tudtam, hogy miről van szó, tehát, hogy tudatosan tudtam, hogy ez nem egy könnyű dolog lesz, ez egy kemény, itt már a bűnös természetem azt mondta, nem. Ebből nem akarok. Tehát itt már egyből ellenkezett, azt mondta, hogy köszönöm szépen, ebből elég volt. Nem kell több Az szenvedés. első alkalommal, mintha naív voltál, Igen. másodiknál meg túlérett, már mindent végig gondoltál. Ebből nem kérek szépen. A bűnös természet az Keresztben. egyből azt mondja, kívül van a probléma, nem engedem, hogy közel jöjjön hozzám, menekülök. A lelki béke megjött akkor, amikor fejet hajtottam a Jóisten előtt, és azt mondtam, hogy Istenem, hajlandó vagyok vállalni, ha te mellettem leszel. Na most azt kell tudni, hogy a férjem, Béla, hogy ne hagyjuk ki őt se a képből, ő teljesen pozitív volt. Hát meg én Minden is. egyes helyzetben, meg a gyerekek is. Igen. Tehát senkinek semmilyen ellenvetése ezzel kapcsolatban nem volt, pedig már a Hanna tapasztalat megvolt a családba, és mégis nyitottak voltak még egy újabb kihívásra, helyzetre. Itt nálam volt a góc, nálam volt a probléma. Na, én vállaltam a Jóisten segítségével, és 3 gyerek egyszerre hozzánk került. Egy 7 éves, nem egészen 8, egy 14 éves és egy 17 éves fiúgyermek. A 2 fiú, a középső meg lány. Na most a Jóisten olyan csodálatos élményeket adott nekem, amikor ide kerültek ezek a gyerekek. Rengeteg szeretetet kaptam tőlük, közelséget vágytak a szeretetemre, és nagyon jól indult az egész, jó kapcsolat volt közöttünk. Egyből tele lett a ház, Igen. 2 gyerekről egyből 5-re, tehát már nem fértünk, kellettek plusz szobákat építeni, tehát építkezni kellett, hogy fiúknak is külön szobát biztosítsunk, és megszaporodott a család egyből. Egyből sokan voltunk, de hangulatos volt. Nagyon az elején, és a gyerekek nagyon szerettek itt lenni, nagyon feldobódtak, minden jól ment. Kezdtek úgy kibontakozni is, Igen. addig egy ilyen meghúzódottak voltak, és látszott rajtuk, hogy kezdtek felszabadulni. Így van. És megint csak magamhoz vezet vissza a szál. Tehát az teljesen igaz, hogy amit az anya megél, ebben az esetben már én lettem az anyukájuk, olyan értelemben, hogy én lettem a szeretet forrásuk, és belőlem táplálkoztak a gyermekek. És addig, amíg én hűséges voltam, úgymond a Jóistenhez, és a Jóistenbe kapaszkodtam, addig minden rendbe ment. Amikor jöttek a próbák, a nehézségek, és én a Jóistenről levettem a tekintetemet, a szememet, akkor kezdődtek az úgymond problémák a gyerekekkel. Mondanám azt, hogy nem tudtam a kislányt kezelni, a 14 évest, mert pont az a hallgatag, csendesség, bezárkózottság volt benne, amilyen Béla volt. Tehát mivel vele nem volt megoldva ez a probléma, és őt
nem tudtam elviselni ezt a helyzetet, ezt a viselkedését. De ugyanakkor benned volt ez a Bennem probléma, volt nem a ez, másik. így van, tehát én nem tudtam feldolgozni ezt a viselkedését, nálam volt a hiba természetesen, de hogy ugyanezt a problémát vetítettem ki a kislányra. Tehát, hogy amikor ő is úgy viselkedett, akkor ugyanaz nyilvánult meg bennem. Déjà vu lett, tehát de abszolút ugyanúgy reagáltam le. Tehát már tele volt, tehát robbanásig voltam ezzel a nem megoldott problémával, ezen a szinten, és akkor nem tudtam elviselni, ha szemtelen lett volna, visszaszólt volna, vagy engedetlen lett volna, vagy szófogadatlan, vagy bármilyen más viselkedése lett volna, talán sokkal könnyebben kezeltem volna. Hát lehet, hogy így látod most, de nem biztos vagy de benne? ez volt az a triggernek hívja az amerikai, hogy mondod magyarul? Ami kiváltotta. A kiváltó ok, ami mindig kiváltotta belőlem, hogy nem tudtam elviselni. Nem tudtam elviselni, ha én leültem vele így, mint veled most, és kérdezgettem, és semmire nem válaszolt órákon keresztül, tehát 2-3 óra is eltelt, hogy próbáltam volna vele megbeszélni egy szituációt, egy helyzetet, és makacsul csak maga elé nézett, és egy szót se szólt ki, akkor ez bennem a feszültséget fokozta. Tehát nem tudtam én kezelni a saját problémáimat. Tehát itt volt a hiba. Na, kellett ez az esemény még az életembe ahhoz, hogy belássam, hogy nálam van a baj, nem Bélánál, nem a kislánynál, nem máshol, hanem egyszerűen nálam, nekem problémám ez, tehát nekem kellett itt segítséget és keresni. a Jóisten ezeket a helyzeteket így kellett van. felhasználja, hogy te meglásd, hogy benned van a gond. Így van. És mindegyikünkre így van. Tehát a Jóisten, ha felvet egy problémát, akkor szálljunk magunkba, kérjük az ő lelkét, hogy vetítse ki, hogy tisztán lássuk, hogy mi az a gond, és miért jönnek mindig azok vissza. Így van. Tehát egy alkalommal, 1 év után, 1 évig itt volt a kislány, egy alkalommal annyira feldühített engem, mondjam, az, ő nem csinált semmit, saját magamat felhúztam az ő viselkedésén, hogy összepakoltam, és hazavittem a nővéréhez. Tehát úgy láttam, hogy nincs megoldás erre a helyzetre. Tehát ha ő visszautasít minden kommunikációt, akkor nincs mit kezdjek vele. Tehát akkor így láttam ezt a helyzetet. Na most azóta teljesen másképp látom, igen, teljesen másképp csinálnám, ha most visszavihetném az időt oda, visszapörgethetném az időt, de viszont nem tud úgy lesújtani ez a helyzet, ha bár hiányérzetem van, ha belegondolok, hogy az ő élete is teljesen másképp alakulhatott volna, ha én ne legyek ilyen önfejű, mert végül is én voltam az önfejű ebbe az esetben, de viszont ha valóságban akarom nézni ezt az egészet, akkor ez a buktató, vagy ez a kilométerkő egyszerűen kellett az én életembe ahhoz, hogy még egy óriási nagy dolgot tanuljak. És annyit szeretnék még mondani, hogy a Jóisten nem úgy dolgozik, hogy neked tanulság és neki hátrányára van. Tehát, hogy ezt kell megtanuljuk, hogy a Jóisten nem úgy dolgozik, hogy akit szeret, annak a pozitív, jó irányba fog ez hatni, és a másiknak hát kárja legyen. Tehát biztos az ő életébe is kellettek ezek a részek, ezek a helyzetek, és ez egy pozitív az ő életébe is, és a tiédbe is. Így van, így van. Megzavartalak. Nem számít. Na, ha kérdésed van még ezzel kapcsolatban? Nem, ennyi volt talán, amit ki akartam úgy hangsúlyozni, hogy azért az emberileg hajlamosak vagyunk ezt gondolni, hogy na mi van, csak az neki az életében jó, és nekem, hogy kárt
történik az életemben, akkor, de hogy végül is ez aranyszabály, hogy mindenkinek személyes a Jóisten, és mindenki javára van. Így van, így Minden van. helyzet. Neki is biztos az életben sokszor még került ilyen helyzetbe, hogy a nem kommunikálással, a bezártsággal, az, hogy én gátlásba kerülök, megkötözöttségbe kerülök egy bizonyos helyzetbe, hogy ez nem előnyömre van, hanem, tehát, hogy a Jóisten őt is segíteni akarja, hogy ezen keresztül Persze, hogy igen. lépjen. Mert ez épülünk, mi egy halad, tehát Így kell van. haladjunk, nem Így maradhatunk ugyanazon a szinten. Így van. Összepakoltad, elvitted a nővéréhez, ott maradtunk el a Így van. történetben. Hát azóta találkoztunk még, Igen. tehát, hogy nem szakadt meg teljesen a kapcsolat vele. Sőt, nagyon, nagyon szeretném, hogyha egyszer úgymond le tudnék ülni vele is, úgy, mint veled, és Nem úgy kamerák előtt. Igazából elbeszélgetni, hogy mi is történt, és hogy igazából a Jóistennek az útja az mindig jó irányba halad, mindig pozitív mindenkire nézve. Úgyhogy nem sok, tehát hogy a legrosszabbból is a legjobbat tudja előhozni a Jóisten. Így van. Maradtunk a két fiúval, két legénnyel. Igen. Tehát a nagyobbik fiú az 17 éves volt, nagyon megváltozott úgymond az élete, amikor ide került, teljesen jó irányba, az iskolába is jól haladt, a tanulmányai is jó irányba fejlődtek, tehát osztálymásodik lett, és 11. végére osztályelső lett volna, és 3 héttel az évzáró előtt visszaesik a gyerek, már biztos hamarabb, mert azelőtt már kezdte mondani nekem, hogy azt álmodtam, hogy nagyon csúnyán össze fogunk veszni, meg ilyen bedobásai voltak, és láttam már a viselkedéséről, hogy nem jó irányba halad, nem a Jóistennel halad, és akkor kezdődött nekem is a belső harc megint, a provokáció, hogy érzed, hogy cigarettázott, érzed a leheletén, érzed a ruháján, dugdossa, nem vallja be, nem mondja meg, nem tudod, hol jár, nem tudod, hogy kikkel találkozik, hogy viszonyulj hozzá, ne kutasd ki a zsebeit. Ne nézd át a ruháit. Ne nézd át a ruháit. Tehát ez egy ilyen gyakorlati, kemény harc, amikor te próbálod elfogadni, szeretni, és az emberi bűnös természet meg az igazáért ki akar állni, kidobom, kiteszem, nem tűröm tovább, kidobom az útra, tehát, hogy ezekkel a gondolatokkal harcoltam. Amikor ő bejelentette, hogy én akkor azt mondtam neki, visszatérve az álmaira, azt mondtam neki, hogy figyelj, nem fogunk mi összeveszni, hanem az útunk el fog válni, mert ha te nem fogod ezt az utat követni, akkor utóbb te fogsz elmenni innen, nem fogod szeretni ezt a hangulatot. Meg nem fogja jól érezni magát ebben a közösségben, mert általában ez szokott lenni. És akkor bejelentette, hogy ő kimegy Spanyolországba. Ott is volt egy nővére. Ott is volt egy nővére, hogy kimegy dolgozni oda. Az iskolát ott hagyta, nem fejezte be a 11-et, és elment. 1,5 évig talán semmit nem tudtunk róla. Azután kezdett megint keresni minket. Egy csomagot küldtünk, írta a Bibliáját. Csomagot küldtünk, írtam egy szép levelet neki. Eddig már úgymond rendbe tettem magam lelkileg. Áttettem azon a csalódás érzésen. Na még egy annyit, hogy mielőtt elment, egy óriási harcom volt. Éreztem az indítást, hogy add oda a te és a Béla kajabonodat, egy hónapra valót. És én
nem. Tudod, Az első, megint. ez volt az első reakció. Nem. Úgyse élelmet fog venni rá. Miért adjam oda? Hülyeségre fogja költeni. Szamásságra beváltja, és mást vesz vele. Szerencsejátékozza. Nem adom oda. Addig, amíg az Isten lelke csak meggyőzött a jó irányba, és mikor ment el, akkor képes voltam ezeknek a harcoknak ellenére eljutni már arra a szintre, hogy szeretettel át tudtam ölelni, és oda tudtam adni a 2 hónapi kajabont neki, avval a megjegyzéssel, hogy legalább amíg elutazol, tudom, hogy van, amit tegyél. És így bocsátottam el. Most ezt az Isten kemény munkával Szentlélek bennem, amíg eljutottam idáig, mert legszívesebben a bűnös természet, az énem, az kidobta volna, meghallottuk, hogy motrát eladta, biciklét eladta, mindent apró pénzre cserélt, amit tőlünk kaptunk. Na, a fősvényember milyen? Tehát, hogy az enyém volt, én adtam, én vettem, mit csinál, csúfságol velünk. Hát Szóval, meg elszámoltatná a másikat, hogy számoljon le vele, hogy azt, ha elmész, akkor szolgáltasd szépen vissza, mert nem a tied. Így van, tehát, hogy ezek voltak azok a harcok, amiket igazából nekem belül meg kellett harcolni. Meg ez mindannyiunkban benne van. Igen, gyakorlati harcok. Így van. Akkor elment. 1,5 év eltelt, és keresett, elküldtük a csomagot. Írtam, eddig mondom, a Szentlélek már békére juttatott szeretetet éreztem iránta, és írtam egy szép levelet neki, elrejtettem a Bibliába. Gondoltam, hogy ha csak azért kéri, hogy minket ugrasson vele, soha nem fogja megkapni, mert olyan helyre tettem, ilyen zipzáros Biblia volt, behúztam, és kész. Nem telt el 2 hét, és telefonált a csomag elküldése után, és azt kérdezte, hogy azt mondta, ez volt, hogy Tünde néni, olyan mélyre jutottam, hogy egyedül nem tudok felemelkedni. Kaphatok-e még egy második esélyt? Na, erre természetesen a válasz az volt, hogy gyere haza, fiam. Meg gondolom, hogy a tékozló fiú esete jutott eszedbe azonnal. Így van. Gyere haza, fiam. Hazajött, addig magániskolába írattuk be. Kovártét kerestünk neki. Felébe az iskolánál, és oda megérkezett Vásárhelyre, haza se hoztuk ide, hanem egyenesen bevásároltam, felöltöztettem megint, mert semmi nem volt meg a régi ruhákból. Hát meg nőtt is még azután. Igen, hát... és újra iskolatáska, újra iskolás, és beirattuk a liceumba Felébe. Na most azt kell tudni, hogy 1,5 évre forgása alatt ő mikor oda ment Felébe iskolába, románul nem sokat tudott. Ő addig Szovátán járt liceumba. És ott tanárok nagyon felkarolták, de ő is teljesen komolyan gondolta azt, amit mondott. Tehát 100%-osan megfordult, és beleélte magát a tanulásba. Azon kívül teljesen az élete is látszott rajta, hogy most igazából hálát érzett azért, hogy van egy második lehetősége, és hogy az elsőt eljátszotta, tudta, hogy mit jelent. És hála a jó Istennek, hogy kitartóan végigcsinálta az utat, és sikerült az érettségie. Nagy öröm volt mindenkinek, mert tiszta románul kellett neki leérettségizni, történelmet, földrajzt, meg teljesen román irodalmat, meg mindent tiszta román nyelven.
Úgyhogy ez egy óriási elégtétel volt, úgy gondolom neki is, amikor bizonyított magának avval, hogy most végre a jó utat választottam, a jó irányt. Úgyhogy érdekes történetek a gyerekekkel. Igen, örvendek, hogy megosztottad, és talán annyit tudnék még hozzáfűzni, hogy vissza kell vetítsünk ezekre a tapasztalatokra, hogy eszünkbe jusson, hogy a Jóisten milyen csodálatosan kiment és felemelt, és ha egyszer-kétszer megtette, akkor még van 3-szor, 4-szer, 5-ször is megteszi, ahányszor csak hozzáfolyamodunk, és kérjük, hogy emeljen ki. Köszönöm, hogy megosztottad ezt.